Sziasztok! Gyertek velünk Oszakába! Okay, hey now, it's a new kid on the playground. So many bags on me, would've thought I was spray ground. Now they know I don't play around. I can hear what you're saying now. I just doubled up my flight now. Coast know they ain't in town. I get rich, watch, then I get a sick watch. Watch me hit the top, I might make a TikTok. Left hand, right hand. Catch the latest trend, I might double up my net worth. I've been going up now, see the top going down. If you didn't know now, I know you know now. That's cause you could go and top, you're not really top. You keep saying top, well I guess I let the top down. Szóval az első japán tankolásunk most történik meg. Megyünk a szakadó esőbe most az outletba, mert ilyen esőbe, tehát mind a dézsából öntenék, nem tudunk semmit se csinálni. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy eljövünk ide, már majdnem az outlethez értünk oda, és akkor átállítottam itt a tankolófejet, ugyanúgy, mint Amerikában angolra, kiválasztom, hogy én mit szeretnék tankolni, full tankot nyomok meg, és akkor a sima pirossal, nem csak japánul van ráírva, hanem rá van írva, hogy a regular, sima 95-ös, gondolom én, és akkor ugyanúgy megtankolom az autót, mint Amerikában. Ugyanaz a szituáció. Kiakasztani a pisztolyt így se tudom. 166 jenbe kerül 1 liter benzin, az olyan 1 euró környéken. És hát természetesen szerencsénk is van, mert jól fogyaszt az autó, mivel hibrid, nem plug-in hibrid, hanem ez egy Prius, ugye ez a benzinmotorból újra tölti magát az aksi. És akkor tankoltam 4300 jenért, az 26 liter. Végre megérkeztünk ide Oszakába, és találtunk egy jó parkolóhelyet, ami közel van ahhoz a negyedhez, ahol tele lehet zabálnia magát az embernek. Úgyhogy innen most egyenesen oda megyünk, sajnos ez a napunk ez ilyen lett, hiszen szakadt az eső egészen 4 óráig, és mostanra értünk csak ide 5-re, de nem baj, mert még szerencsére van időnk. Napi limit az maximum 1500 jen, hétköznap pedig 1300, szóval egész jó áron van ez a parkolóház, és még közel is van. Azért én sokkal csapszottabb vagyok így a fejszerkezetileg. Eláztunk. A mellényemből ki lehetett csavarni a vizet, neked a cipődből. Nekem még mindig vízes a cipőm, meg a hajam egy kicsit ilyen érdekes lett, de hát hiába, sztárnak születni kell. Futottunk, aztán futunk, jó, összeszedjük magunkat, mondjuk. Mindketten a kis esernyő alá mentünk, és akkor elkezdtünk futni. Kis esernyő kifordult, utána befordult. Jó. Aztán utána már esernyő nélkül futottunk. Minden irányba kifordult olyanba is, amiben nem tud, úgyhogy ez az esernyő kuka. Majd veszünk esernyőt, hogy valamit, mert ez így gáz. Úgy jártunk. Szóval én már elég éhes vagyok, úgyhogy remélem a Merci kinézett egy helyet. Mit néztél ki? Kijelöltem itt a térképen, az egyik az kijebb esik. Szóval a lényeg az az, hogy okonomiyakit fogunk enni, ha esetleg nem tudjátok, hogy mi az, akkor nézzétek tovább a videót és megtudjátok. Hát hiába azért vannak itt nagyon jó kaják, itt is csak egy sima rámenező, és úristen, annyira finom illatok vannak. De mi okonomiyakit fogunk enni. Most egy ilyen kis szűk utcán megyünk végig a belvárosba, és itt fogjuk megnézni a kirakatokat, meg az üzleteket, hogy itt mik vannak. Tök jó. És most a Dotonbori negyedbe értünk, ami Oszaka szórakozó negyede igazából, ami tele van éttermekkel és bárokkal, meg mindenféle neon reklámmal. Ugye a Merci említette nektek, hogy mennyi bár és étterem van itt, hát nem hiába. Született is egy mondás, hogy kuidaore, azaz addig zabálj, ameddig csak bírsz, amíg degeszre nem eszed magad, hiszen az oszakai
városlakók azok nagyon szenvedélyesek az ételek iránt, ezért is jött létre ez a mondás, és azt mondják, hogy kóstolj meg mindenféle fajta ételt, amit ők elkészítenek, és nem lesz panaszra okod, hiszen nagyon sok finom étel van itt Oszakában. Ez mondhatni a japán Lyon, hiszen ez egy ilyen gurmé paradicsom, annyi fajta féle étel van itt, ilyen például, amit mi is meg fogunk kóstolni. Szóval ilyen például az okonomiyaki, amit közelebbről is meg fogunk nektek mutatni, hiszen ma ezt terveztünk vacsorázni. Aztán van a takoyaki, ami ilyen tésztaétel, polippal vannak ezek a kis golyócskák megtöltve. Aztán van a kushikatsu, ezek ilyen nyásra húzott zöldségek, húsok, halak, és panírozva sütik ki. Aztán van az ikayaki, ami egy grillezett tintahal, és különféle szószokkal szolgálják fel. Aztán van a kitsune odun, az egy ilyen leves tészta, tésztaétel, de levesben szolgálják fel ezt a vastag tésztát, és tofuval szokták még felszolgálni. Aztán van még a horumonyaki, ami grillezett belsőségeket jelent, marha vagy sertés belsőséget, különféle fűszerekkel szokták ízesíteni, és úgy megsütik. Megpróbáltuk nektek összeszedni azokat az oszakai különleges ételeket, amikre a helyiek büszkék, és talán itt a legérdemesebb ezeket megkóstolni, mert vannak olyan fogások, amiket nem is tudsz máshol, csak itt Oszakában. Itt van egy river walk-szerű valami, végig lehet sétálni a folyóparton, és akár hajókázni is lehet. És még van egy hatalmas, nagy óriás kerék is, ahonnan az egész várost be lehet látni. Itt csinálják az utcán a kajákat, ez is annyira jól néz ki, nézzétek, itt vannak ezek a nyásra húzott húsik, meg zöldségek. Megveszed, megkapod, itt megeszed a bódé mellett, és haladsz a dolgodra tovább. És akkor ez pedig itt a takoyaki, amit mondtunk nektek, hogy ilyen polippal töltött kis tésztagolyócskák, ez is annyira jól néz ki. 8 darabot lehet vásárolni az utcai árustól a 600 yenért. Itt meg ilyen cukros gyümölcsöket osztanak, ez is annyira jó, és úristen, olyan finom illatok vannak az utcán. Ez az étterem itt mögöttem, ahol ez a mozgórák van, a Kanidoraku, egy nagyon híres oszakai étteremlánc. Ez volt az első étterme, ami 1960-ban nyílt meg, és azóta is az egyik leghíresebb itt a városban. Különböző rákfogásokat kínálnak fel, sütve, főve, sushiként, szóval mindenfélét. És milyen jól megcsinálták, hogy külön mozgatja a lábait, meg a szemeit, nem hiába fotózkodnak vele az emberek. Hatalmas nagy a nyüzsgés itt a folyóparton, rengeteg ember van, különböző illatok terjengenek a levegőben, mert rengeteg utcai árus van itt is, és azon kívül, hogy innen indulnak a hajók a kilátó úgynevezett óriás kerék alól, és nem csak azért várnak itt az emberek, hanem egyszerűen csak bámészkodnak, esznek jobbnál jobb kajákat itt, és be lehet ülni ezekbe a kabinokba, és akkor körbe lehet menni. Nyilván nem ez a legmagasabb kilátója a városnak, de a belvárosra innen is tökéletesen rá lehet látni. Azért ezt nézzétek meg, hogy itt vagyunk a belvárosban, és hogy hömpölyögnek az emberek. Nyilván nem olyan kellemes és kényelmes, de még így se lökjék föl az embert, hogyha mondjuk megáll, mert illedelmesek. És ez itt, amit mögöttem láthattok, az a futó ember, az a Glico Man, az érdekessége itt Oszakában, a dotonbori városrésznek, hiszen az oszakaiak nagyon büszkék rá, bárhol, hogyha a Glico Man-t meghallják Japán szerte, akkor az oszakai dotonbori városrész hangulata jut a japánoknak az eszébe. Azért is annyira különleges ez, mert ez egy édességgyártó vállalatnak a jelképe. Egy
futó, aki átszakítja éppen a győzelmi szallagot, egy olyan pozíciót vesz fel. Több jelentése is van ennek a futó embernek, energiát, egészséget szimbolizál ez a futó, amilyen termékei ennek a vállalatnak vannak. 1935-ben került fel először ide a Dotonbori folyópartra egy ilyen Glycomen plakát, ami azóta több változtatáson is átesett. A cég legismertebb terméke a Poki pálcikás édesség, ami világszerte ismert. És ugye nem csak a Glycomen köthető Oszakához, hanem a világszerte ugyancsak ismert Asahi sör. És most pedig végre megyünk okonomiyakit enni. Már nagyon várom, hogy látjátok, most se jöttek nekem, csak éppen hogy. Szóval végre megyünk okonomiyakit enni, már nagyon várom, hiszen rohadt éhes vagyok. Ezek a finom illatok pedig még inkább meghozták rá az étvágyomat. ...90 percet kell legalább várni. Én addig éhen halok. Na ezért volt több étterem is felírva. Akkor keressük meg a másikat. Körülbelül 300 méterre van innen ettől az étteremtől, és akkor ott szerencsét próbálunk, bár nem túl bizalomgerjesztő, hiszen eddig egy csomó étteremnél, ahova be lehet ülni, nézzétek meg, ilyen hatalmas nagy sorok vannak, de szerencsét próbálunk. Itt vagyunk egy ilyen random téren. Remélem, hogy most már végre lesz kaja, és nem egy kilométeres sorba kell majd beállnunk. Van C-tervünk is, az biztos. C, D, E, F, G. Jézusom, ennyi terv? Készült a kicsike. Feljöttünk ennek a hatalmas nagy bevásárlóközpontnak a 8. emeletére, és van még tovább is, ha jól tudom, 9 emeletes. És akkor itt ezen az úton csak éttermek vannak. Gyertek, keressük meg a miénket. Nézzétek meg, hogy ez is milyen hangulatos. Van itt egy ilyen kis függöny, és akkor itt kell várni, hogyha azt akarjuk, hogy leültessenek minket, de mi még megyünk tovább, hiszen hát jó, annyit nem várunk itt. Menjünk, keressük meg akkor a mi helyünket. És akkor itt a mi helyünk, hála Istennek nem áll senki se sorba. Gyertek, kérdezzük meg, hogy van-e 2 főre még egy sarkuk. Szóval ez a okonomiyaki tulajdonképpen egy japán palacsinta káposztával. Lehet kérni marhahússal, sertéssel, sajttal, vagy pedig összemixelve, bárhogy elkészítik igazából, ahogy szeretnéd. És a végén, amikor kész van, leöntik okonomiyaki szósszal, majd majonézzel, és tesznek rá algát. Ez nagyon jól néz ki. És kitették ide elénk erre a melegen tartóra, hogy ne hűljön ki, amíg megesszük az ételt. Igen, nagyon jó, nagyon egyszerű. Igen, és az vagy alga egyébként, vagy pedig zöldhagyma, az a zöld, ami rajta van. Talán algapor. Ezt helye válogatja, hogy mit tesznek rá. Majd kiderül. Szoktak még rátenni bonito halpelyhet. Ez egy ilyen nagyon vékonyra szeletelt japán ételízesítő, ahogy a bonito halból van, meg van füstölve, és azt szokták rátenni. Sajnos most itt ezen a helyen nincsen, de remélem, hogy majd azt is meg fogjuk tudni kóstolni. Ez nagyon forró lesz szerintem. De megkóstolom, nem bírom kivárni. Ugye itt van benne a káposzta. Ez leírhatatlan. Ugye én egy mixet kértem, ebben van sertéshús, rák és polip is. Nagyon finom. És marhahús is, igen. Mindenképp meg szerettem volna kóstolni így az egészben. Én meghagytam a felét, mert nekem annyira nem ízlett. Én amúgy sem szeretem annyira a káposztát, lehet, hogy ezért, meg nekem, mint európai, inkább ilyen reggelinek való volt ez a palacsinta, okonomiyaki. Ez van, nem mindenkinek nyerheti el a tetszését, de a Tomi viszont elégedett volt, úgyhogy annak örülök. És én ezt meg fogom enni, a Mercinek a maradékát. A férfi most elmegy vadászni. Igen, de igazából mondtam, hogy nekem már nincs étvágyam, szóval én teljesen jól laktam, engem eltelítette, mindenképpen meg akarja velem kóstoltatni ezeket a nyársakat. Nyársat akarok neki.
egy nyársba húzott húsis zöldséges valamit, illetve egy golyócskát szeretnénk megkóstolni. Úgyhogy gyerünk! Hát még mindig marha nagy a tömeg, de hát erre kell mennünk vissza az autóhoz. És az volt a jó a tömegben, hogy találtunk 2000 jent a földön, vagyis én találtam, a Tomi meg lehajolt, úgyhogy csapatmunka volt. Igen, megvan a vacsora ára. Itt is van egy rák. Ugye ez egy étteremlánc, tehát mi már ettünk rákot egy előző részben. És az is nagyon finom volt. Nem hiszem, hogy annál ez jobb lenne, hiszen mi a halpiacon ettünk. Előkészítettem a pénzt, megkóstoljuk ezt a polipos golyót, de csak egy darabot, hogy mégis milyen az íze, és hogy el tudjuk nektek mondani. Thank you. Szóval meg is van a kis kajánk. Erre tettek ezt a füstölt halat, amit említettem nektek, úgyhogy meg tudjuk ezt is kóstolni. Hú, egyszerűen nézzétek meg, így széttomlik ez a kis golyócska, amiben a polip van benne. Megpróbálom szépen megkóstolni. Szerintem nagyon finom. Van mellette újhagyma és fermentált zöldségek. És szerintem hagyma. Nagyon jó. Szerintem nagyon finom. Ezt tudod, hogy mi? Hülyeséget mondtam. Ez gyömbér. Fermentált gyömbér. Valamiben ecetbe vagy valamiben bele van áztatva. Nagyon extra, úristen! És itt van a harmadik rákos étterem, amit a mai nap folyamán látunk. Nekem tetszenek ezek a figurák, nem tudom te hogy vagy vele, de mutatós ott fent az a rák. Aha, nekem is nagyon tetszik, és nagyon jó dizájn van itt az utcán is. Itt már egy kicsivel kisebb, hála Istennek a tömeg, de még mindig van. De erre a szeme ellát mindenfelé neonfények, vagy csak simán lámpák, tehát az a lényeg, hogy világítson. Igen. Jó a hangulat egyébként, nekem nagyon tetszik ez a hangulat, főleg ezek a lógó lampionok, meg vannak világítva, ugye a vagyumarha nem maradhat el, és akkor már sétálunk visszafele a kocsihoz, még egy nyársat fogok vadászni, amit megígértem, és a játékgépek sem maradhatnak amúgy el. Szóval hiába vagyunk Oszakában és nem Tokióban, ugyanaz az ország, ugyanaz a szenvedély. Most, hogy sétálunk vissza a kocsihoz Oszaka városában, itt sem érezzük magunkat este veszélyben, annak ellenére, hogy vannak azért kétes alakok, de valahogy még sincs az bennünk, hogy most el kéne tennünk a cuccainkat, vagy ilyesmi, úgyhogy tök nyugodtan sétálunk. És az emberek itt is továbbra is nagyon kedvesek, ahogy kijöttünk onnan az áruházból, már záróra volt, és ahogy így végigmentünk, mindenki sorba meghajolt, minthogyha nem is tudom, minthogyha a királynő, meg a király ment volna végig. És ez olyan furcsa nekünk így, de biztosan hozzá fogunk majd szokni, mert még elég időt fogunk itt tölteni. Számunkra még nincs vége Oszaka felfedezésének, holnap folytatjuk majd, csak gondoltuk, hogy ezt a városrészt érdemesebb éjszaka, vagyis az esti órákban bemutatni a fények miatt. Jöjjön az úrnő, szálljon be! Hát a jelekből ítélve nem vagyok benne biztos, hogy ez a kijárat, de majd most kiderül. Semmi nincs kiírva angolul, csak japánul, úgyhogy a szerencsére bíztuk magunkat, most elvileg szerintem ez itt már a kijárat lesz. Folytatjuk ma a városnézést Oszakában, ma még 3 dolgot fogunk itt megnézni. Először is eljöttünk
egy kastélyhoz, Oszakának az egyik legszebb látványosságához. Leparkoltunk hozzá közel, itt kicsit drágább a parkolás, de legalább közel van. Azt vettük észre, hogy amerre eddig jártunk, rengeteg uszkár van az országban, illetve Shiba természetesen, ugye az a tradicionális japán kutya. És nagyon sokan pelenkában sétáltatják a kutyát, de ez olyan fura volt, mert sétált a kutya ott a zöld felületen, és akkor megállt, fölemelte a lábát, de ugye pelenka volt rajta, ő szerencsétlen azt hiszi, hogy megjelöli a területet, közben meg nem. Come running back to me. I'll be waiting on you. Please believe that I'm always gonna love you. That there's nothing you could do to make me turn away from you. And I know it's hard to see in a world that's going crazy. Ez a gyönyörű épület, az oszakai kastély, egy szép tó veszi körül, lehet rajta csónakázni, és az eredeti a 16. században készült el. Hogy akkoriban a legerősebb erődítmény legyen, és egyes kövek több tonnát is nyomnak. Amúgy ide be lehet menni, és fel lehet menni a legfelső emeletre, naplementekor a legszebb nyilván, csak az a probléma, hogy ugye rengetegen vannak, és egy nagy sort kell kivárni. Többször leégett és lerombolták az évszázadok során, meg több csatát is átélt ez az épület. Amit most látunk, az egy modern rekonstrukció, amit 1931-ben állítottak helyre, és valamilyen szinten tükrözi az eredeti dizájnt. Így most a látogatók megnézhetik, hogy milyen lehetett fénykorában. És ez a kastély különösen népszerű tavasszal, ugye a cseresznyefa virágzáskor, el se tudom képzelni, hogy akkor mennyien lehetnek. Már ez az őszi időszak is a falevelek miatt népszerű, de nyilván nem annyira, mint a cseresznyefa virágzás Japánban. És hogyha megnézzük az épületet, akkor a fehér meg az aranyszín dominál, a fehér a tisztaságot jelképezi, az aranyszín pedig a hatalmat és a gazdagságot. És egyben Tojotomi klán büszkeségét, ugye, aki ezt az egészet létrehozta. A kastély tetején pedig két mitológiai lény, az úgynevezett Shashihoko található, amelyek félig hal, félig tigris formájúak, és ezek a lények állítólag tűzvédelmet nyújtanak, és a kastélyban található minden fontos épületben láthatóak. És ezért helyezték el, hogy megvédjék a tűztől az épületet. Ugye a Merci elmondta már, hogy a Tojotomi klán ezt a várkastélyt a 16. században hozta létre azzal a céllal, hogy megerősítse a hatalmát és egyesítse Japánt. Aztán a Tokugawa klán megtámadta őket, folyamatosan támadások sorozatává vált ez a várkastély, és aztán az 1600-as években végleg lerombolták ezt a gyönyörű kastélyt, ezért is kellett újraépíteniük. Ugye a kastély védelmében jelentős szerepet játszottak a szamurájok is a Tojotomi család oldalán, de mivel a Tokugawa klán, Tokugawa család sokkal erősebb volt, ezért a végső ütközetben 1615-ben porig rombolták ezt a gyönyörű kastélyt, de amit aztán újjá kellett, hogy építsenek, hogy mi ezt itt most megcsodálhassuk, hogy hogy is nézhetett ki. És ugye kik is voltak azok a szamurájok, többször beszéltünk már róla. A japán történelem híres harcos osztályának tagjai több mint 700 éven át egészen a 19. századig meghatározó szerepet játszottak Japán társadalmi, katonai és politikai életében. Ők voltak Japán elit harcosai, akik nem csak a csatamezőn bizonyították az erejüket, hanem a hűség, a tisztelet és az önfegyelem eszméit is képviselték. És a mai napig a szamurájok a japán kultúrához hozzátartoznak. Leghíresebb és legikonikusabb fegyverük a katana, azaz az ívelt kard, amit nagyon ügyesen tudtak használni. És ugye azt tudni kell a szamurájokról, hogy ők nem csak egy sima harcosok voltak, hanem az önfegyelem és a becsület jelképei is, ugyanígy az ívelt kardjuk is erről tett tanúbizonyságot.
ugye sokszor politikai szerepet is vállaltak, illetve földbirtokosok is voltak, és aztán amikor Japánban elkezdődött a 19. században a modernizáció, és nyugati politikai rendszereket és katonai rendszereket kezdtek el itt behozni az országba, Japánba a Meiji korszak alatt, akkor ért véget tulajdonképpen a szamurájoknak a több évszázadon át tartó kasztja, és megszűnt a szamurájság. De a mai napig a japán kultúrához hozzátartozik. Ha egy szamuráj pedig súlyosan megsérült, akkor egy másik szamuráj, egy úgynevezett Kaish Hakunin nevű segítő részlegesen elvágta a nyakát, és így tiszteletteljes halált biztosított, és ezzel megőrizte a szamuráj becsületét, miközben elkerülte a hosszú szenvedését. Hát ez annyira nem lehetett kellemes, de még mindig jobb volt, mint hogy szenvedjen, és ez is a hagyománynak a része. És milyen érdekes, hogy különbözik ez a vár, ugye Ázsiában egy vár az otthon megszokott váraktól, most gondolok itt egy kővárra, vagy akár Neuschwansteinra, amit már megnéztünk, hogy ott ilyen hosszú tornyok vannak, akár több torony is, és itt meg ez egy erődítménynek néz inkább ki. De mégis pompás az aranydíszítés miatt. Igen, és ezek az ívek is olyan jellegzetesek. Nagyon szép egyébként. Teljesen más kultúra. Oda néz, milyen hosszú sor van, még jó, hogy nem is akartunk bemenni. Igen, úgyhogy, de azért reméljük, hogy meghoztuk a kedveteket hozzá. Amúgy a 3. és 4. emeleten nem lehet se fotózni, se videózni. Azt hallottuk előbb, angolul bemondták a hangos bemondóba. De a kedveteket reméljük, hogy azért meghoztuk ahhoz, hogy eljöjjetek és megnézzétek ezt a csodálatos építményt. Igen, hiszen megéri, gyönyörű tényleg kívülről, meg az egész környezet. Nagyon szép. Gyönyörű park veszi körül, tavak, úgyhogy mindenképp érdemes ide eljönni. Az a helyzet, hogy mi nem élvezzük a tömeget, úgyhogy inkább ezt most kihagyjuk, köszi. Látod megint hova hoztalak? Igen, nagyon szép. Főleg, hogyha itt erre a várat körülvevő tóra ránézek, ugye előbb ment el itt egy csónak, és annyira szépek a fák is. Gyönyörű. Igen. Ősszel is kedvelt célpont, meg tavasszal is. Tényleg, amit mondtál, hogy tök sokan vannak tavasszal, ez is zavaró, de nyilván persze, mint minden turista célpont, itt is sokan vannak. Még egyelőre nem tudjuk, hogy kell fizetni a jegyért, de mindjárt kitaláljuk azt is. És nézzétek meg, ilyen autókkal járkálnak általában a japánok, ilyen kis picikékkel. Látjátok, hogy ez is milyen kis nyomi, ez a kék. Szűk, hogy jó beférjenek a helyekre. Na jó, próbáljunk meg akkor beülni a kocsiba, és akkor kifizetni a kihajtáskor a jegyet, a parkolójegyet. Gondolom, hogy úgy fog működni, mivel automatát sehol nem találtam. Leparkoltunk, ahol legutóbb este, amikor jöttünk a Dotonbori városrészbe, mert innen viszonylag közel vannak a dolgok, és egyébként az előző helyről úgy tudtunk kijönni, hogy ott a sorompó előtt volt egy ilyen automata, és rögtön ott ki tudtuk fizetni. És ugye arról még nem beszéltünk, hogy Oszaka milyen nagy, ugye azt tudnotok kell, hogy ez Japán 3. legnagyobb városa, Tokió és Yokohama után. Hétköznap akár 4 millióan is vannak itt a városban, és annyian dolgoznak itt. Aztán alapból körülbelül 2,5 millió lakossága, de annyira sok cég található meg itt a városban és vonzás körzetében, hogy majdhogy nem megduplázódik a munkanapokon. Mennyivel másabb ilyenkor itt sétálni, sokkal kevesebb az ember, ugye nincsenek meg azok az esti fények, azért kicsit hiányzik nekem innen ebből a városrészből.
Szeretnénk felmenni a 9. emeletre, és egy ember irányítja a liftet, olyan sokan vagyunk itt. Szóval minden emeleten megálltunk most, és azért jöttünk fel a 9-re, mert itt van egy Pokémon Center, és mi mindketten, amikor kicsik voltunk, szerettük a Pokémont, meg én például a Dragon Ballt is néztem, és gondoltuk, hogy akkor megnézzük itt ezt a kis üzletet, utána pedig a Pokémon Cafét, de oda elvileg előzetes foglalás szükséges, viszont annak ellenére elmegyünk, hát ha szerencsénk lesz. Tudod, ki volt? Ez. Volt ez a csapat, a rakéta csapat, és ő nekik volt ez a macskája. De nem tudom én se a nevét egyébként. Nem, nekem nem. Valamennyire rémlik a figura, de hát a Pikachu az megmaradt, meg még egy-kettő, de nem voltam egy őrült fan, de így tök jó ide visszajönni és látni ezeket, hogy itt még mennyire menő dolog még mindig. Mozgó lépcsővel gyorsabb, legalább nem állunk meg minden emeleten. És megint egy másik helyre értünk, és úgy szoktuk itt lefordítani a dolgokat. Van a Google-nek ez a funkciója, ez a Google fordító, és akkor bemegyünk ide a fotókhoz, aztán tessék, voilà, le van fordítva. Ahhoz, hogy most ennek kimondjam a nevét, elő kellett hívni a térképet, szóval most a Chuchenkaku torony közelében vagyunk, és a Yanyan Yokoho nevű sétáló utca felé fogunk tartani. Átjöttünk egy másik helyre. Egyébként itt, hogyha esetleg valami japán cuccot szeretnétek venni, és ki van írva, hogy tax free, akkor 10%-kal olcsóbban meg tudjátok venni itt. Úgyhogy ez egy jó deal szerintem. És ahhoz, hogy megkapjátok ezt a kedvezményt, csak az útlevél kell, hogy nálatok legyen, és ahova ki van írva a bolthoz, hogy tax free, bementek, mondjátok, hogy akkor így szeretnétek megvenni, és megkapjátok a kedvezményt. Így például mi kifejezetten ilyen Seiko órát, vagy valamiféle japán órát szeretnénk venni, és itt olcsóbbak is alapból, de még hogyha kedvezményt kapunk, akkor úgy még jobb áron van. Itt átmegyünk egy felüljárón. Elég koszos ez a felüljáró, azt azért hozzáteszem. Az az igazság, hogy először most itt Japánban, itt Oszakában látunk szemetet a földön. Eddig sehol nem láttunk. Most, hogyha így megnézzük ezt a tornyot, szerintem úgy néz ki, mint egy irányító torony. Szóval, hogyha őszinték akarunk lenni, akkor szarul néz ki, nem? Ja, este biztos szebb. Ebbe az utcába azért jöttünk el, mert Japánnak az 1950-es évekbeli hangulatát idézi. Nézzük meg, hogy valóban így van ez. Hogy itt is vannak különböző éttermek, például láttunk egy ilyen sushizót, ahol megy körbe a sushi, és akkor le tudod szedni a szalagról. Aztán itt van ez a halas étterem, szerintem ez rohadt jól néz ki, ezzel a csónakkal nagyon jó a dizájnja, és még rengeteg mindent felsorolhatnék, ami itt van.
2-ért van ilyen hatalmas nagy olajfúró torony hamburger is itt ebben az étteremben. Ebben a városrészben különösen híresek ezek a pálcikára szúrt fogások. Itt például ebben az étteremben is fogja a Kis Buddha őket, ott akkor azon a másik helyen is. Szóval rengeteg lehetőség van csak egy kis adagot megkóstolni Oszaka ízeiből. Lőjek? Lőjél, ha akarsz. De most komolyan? Gondolkozik, hogy lőjön-e valamit, vagy ne. Csak ki kéne próbálni. Jól célozzál. Hát ilyen nyomorult kekszet sikerült lelőnöm, Jézusom. Amúgy tiszta szar volt, mert ezek ilyen fakockák voltak. Én azt hittem, hogy papírból vannak, és sokkal egyszerűbb lesz lelőni. Szerintem még, hogyha papírból lenne, akkor is nehéz lenne. De nem baj, legalább van egy kekszünk. Mentünk kipróbálni még egy ilyen retro játékot. Mondom, hát ha akkor valami plüss összejön a Mercinek. Aztán miután kijátszottuk magunkat, kinyitotta a vitrint a csávó, és visszatette ugyanúgy azt a játékot, ahogy volt, ezt a plüssdínót. Mindig már majdnem leesett, tudjátok, mindig így van, hogy ott van a szélre, már majdnem leesik, és akkor meg akarod próbálni, hát megpróbáltuk egyetlen egyszer, nem sikerült, bár kijebb tolta, és majdnem, és ja, utána visszatette. Az a lényeg, hogy nem költöttünk el sokat, kb. Így az összesre 500-at azzal a pisztollyal együtt. Próbált meg, itt meg egy ilyen polipos étterem van, nézzétek meg. A játék kedvéért. Igen, hát ha már itt vagyunk, akkor mi is át akarjuk élni ezt a játékszellemet. Tudjátok, itt azt vettük észre Japánban, hogy ők eléggé szeretik ezeket a képregényeket, mangákat, ugye erről már beszéltünk, játszani nagyon szeretnek, picit kiszakadni a valóságból. Ez is egy olyan hely, ahol tengergyümölcseit lehet enni. Jó? Kis pálcikára szólt valami, aha, jó. Biztos, hogy figyelemfelkeltő. Igen, de itt minden, szóval annyira jó hangulata van, tényleg. És nézzétek meg! Hogyha megnézitek, akkor ott ülnek az asztaloknál, van egy ilyen meleg platni, és ott magának melegen tudja tartani ugyancsak a kaját, ez is tök jó. És akkor itt vagyunk abban az utcában, ahol ezek az autentikus éttermek vannak itt, amik az 50-es évek Japánját idézik, és most ezen fogunk itt végigmenni, ez egy fedett utca, és vannak itt kocsmák, éttermek, és retro játéktermek is. És itt is megint egy retro játékterem. Nézzétek meg, hogy milyen régi videójátékokkal lehet itt játszani. Azt a mindenit neki. Ezek a játékok pedig a 80-as, 90-es éveket idézik, ugye a Nintendo, Super Mario, meg ilyenek, a Super Mario is ugye Japán, tök jó hangulat van. I can make a sentence and nothing makes sense. We had our moments, I relive now, again and again. You were like a solar eclipse on my lips, like hiccups wreck the voice. Csak egy utcával jöttünk kijebb, arrébb a sétáló utcától, és itt már nyugalom van, lehet nyugodtan közlekedni a járdán, nem kell senkibe se elesni vagy megbotlani. Megyünk vissza most már a kocsihoz, és akkor indulunk tovább. Ja, mögöttem pedig itt az állatkert, igen, a Tennoi vagy Tennoji Zoo, és itt fölül pedig mennek az autók azon a felső hídon. Nekünk ennyi volt most Oszaka, nagyon tetszett, elvarázsolt minket teljesen, de most tovább állunk, irány Kobe. My solar eclipse, go off script, give me hiccups and coughs. Give me hiccups. Voltunk bevásárolni megint egy szupermarketbe. Itt van tele a batyú, majd megmutatjuk, hogy milyen finomságokat vettünk. És most megérkeztünk Kobéba. Szerencsére jó áron voltak a szállások, így egy jó hotel tudtunk lefoglalni. Nézzük meg, hogy milyen lesz a szoba. Jó magas ez a szálloda, mi? Ja, remélem, hogy valahol ott fönt leszünk. És egyébként itt vagyunk a
A kikötő résznél láttunk egy bazi nagy hajót idefele. Biztos, hogy nagyon szép lenne, hogyha ott fönt lennénk. Hát nem legfölülre jutottunk, de a 14. emelet sem rossz. Körülbelül a közepén leszünk. 28 emelet van. Plusz még egy pár, ugye van tető, terrasz vagy mi? Van banquet room, meg van a tetején elvileg egy leszállópálya, meg mit tudjam én, meg mit. Hanyasok vagyunk, he. 14-17. Na, megérkeztünk, ez a szoba. Tiszta jó, nagyon jó, retro szoba. Na, itt van a terülj asztalkám. Ez nagyon extra, ez a sushi, mindenféle nyers hal van rajta. És megint időbe mentünk, 7 után. Rátették már, hogy akciós, 1000-ről 500-ra, meg ilyenek, és nagyon finom volt tegnap is. Ez nem olyan bolti sushi, mint amit mondjuk otthon lehet venni, hanem ez tényleg nagyon jó. És körülbelül ez, amit megvettünk, meg reggeli, 20 euróba került átszámítva. Az nem sok. Úgyhogy ennyi volt a mai nap, az oszakai városnézésünk. Reméljük, hogy tetszett, hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb ugyaninnen. Sziasztok!